egy grafikára holnap. És akkor... Akkor, amíg elmegy, utána be lehet köszönni. Most már rendben. Rendben. Jó napot kívánok, kedves nézőink! Mai időjárási jelentést, hát szerencsétlenségükre én fogom mondani. Ha sikerül, sikerül, ha nem, nem. Nézzük akkor a légkör mozgását. Ezek a felhők voltak hajnalban, ami okozták az esőt. Itt tessék megfigyelni őket. Következőképpen lássuk a frontvonalak vonulását. Itt látunk egy nagyon szép frontvonalat, ez fogja okozni nekünk a jégesőt, meg a hideget, ami sajnos a vasárnapi üdülésünket tönkre fogja tenni. De nem baj, lehet társasozni. Urá! Következőképpen mutassuk a éjjeli hőmérsékleteket. Mivel Budapestet ritkán emlegessük, hát legyek részletes vele. 21 fok lesz Budapesten, délen Szegeden 20, Baja 19, fönt északon 17, Debrecen környéke 19, várható eső, záporeső, mint ahogy lássuk. Hónapi napra várható szintén tikkat meleg lesz, nagyon sok napsütése, nagyon párás lesz a levegő, szívbetegek tartózkodjanak inkább otthon, délen 36, amíg északon kevesebb, 31-33 fok lesz. Akik mégis kimerészkednek, vigyázzanak, ezt a szint fogják kapni, vagyis mivel az UV-sugárzás nagyon magas, tessék vigyázni, főleg a gyerekekre, meg az idősebbekre. Balatonon gyönyörű szép idő lesz, használjátok ki, mert nem sokáig. És nézzük a keleti részét az országnak, szintén gyönyörű szép idő lesz, egy kicsit tarkítva felhőkkel, de ki kell használni, mert jövő hét ilyenkorig, hát nem nagyon lesz nekem. Köszönöm szépen, ennyi volt már.